Egy leopárd vadászatra készül. Ezektől a harckocsiktól azt remélték, hogy döntő szerepet játszanak az ukrán ellentámadásban, amely már több mint 3 hónapja tart. A leopárd egy ragadozó, és mivel mi éjszaka dolgozunk, ez egy éjszakai ragadozó. Artyom a tank vezetője és szerelője. 1 évvel ezelőtt mozgósították. Akkor még egy szovjet korabeli harckocsival dolgozott. Így látja, mennyi előnye van egy leopárdnak. В нього є швидкість, тобто за рахунок цього я знаю, що я A tank gyors. Így tudom, hogy szélsőséges helyzetekben gyorsan tudok reagálni. Ha gyorsan kell megközelíteni valamit, vagy sietve távozni, akkor a szovjet tankokkal szemben gyorsasági előnye van ennek a tanknak. Цього танку, якщо зрівнювати з нашими танками, якщо по нам ведеться вогонь, ha tüzet nyitnak ránk, vagy támadástól jön hír, gyorsan tudunk mozogni. Ez nagy előny és növeli a biztonságot. Швидко переміщуватись на ній, ну це велика перевага. A tankok akár 70 km/h-val is tudnak menni, és éjjel is látnak, sötétben is látó készülékekkel, és az ellenségénél jóval erősebb optikával rendelkeznek. Ihor parancsnok azt mondja nekünk, a leopárdokkal jóval több ellenséges tankot tudtak megsemmisíteni, mint korábban, de az oroszok alkalmazkodtak. Az offenzíva kezdetén az oroszok a tankjaikkal válaszoltak. Ezzel felhagytak, miután a leopárdok szinte mindent megsemmisítették. A nehézgépeikkel nem tudtak nagy ellenállást tanúsítani, féltek a leopárdoktól. Az oroszok most más módon harcolnak a leopárdok ellen. Most drónokat használnak. Az orosz védelmi minisztérium állítása szerint ez a felvétel a nyár elején készült, és egy ukrán tank elleni lándzsás dróntámadást mutat. Az ukránok szerint a leopárdok bizonyítottak a harctéren. Gyorsabbak, messzebbre tudnak lőni, és biztonságosabbak, mint a szovjet tervezésű harckocsik, amelyekkel eddig rendelkeztek a legénységek. Amiben viszont problémákat okoznak, az a karbantartásuk és a javításuk. Artyom és csapata azt mondja, a lánctalpakat kell a legtöbbet javítaniuk. Leggyakrabban a gumit kell kicserélnünk, mert nagyon gyorsan elhasználódik. A görgőket is gyakran kell váltani és újakat rendelni, de a futómű az, amit a leggyakrabban kell cserélni. A harcmezőn szerzett sérülések kijavítása még bonyolultabb. A leopárdnak könnyebb a páncélzata, mint a szovjet harckocsiknak, így sérülékenyebb. Az oroszok által lerakott hatalmas aknamezők pedig veszélyesek. Az egyik tankban voltunk, mikor felrobbant egy akna, és a legénységünk agyrázkódást szenvedett. De a kórházban kikezeltek minket, a tankot pedig megjavítattuk. A komolyabb károkat Ukrajnán kívüli létesítményekben tudják csak javítani, és ez akár hónapokra is kivonhat egy-egy harckocsit a forgalomból. Az ellentámadás tehát még a leopárdokon is van, hogy kifog. De ma a tankok és a legénység tagjai is pihenhetnek, töltekezhetnek, hogy aztán visszatérve a műveleti zónába, 7 nappallá téve bizonyíthassanak.